Bioport felfedező, a lak, ahol a szovjetek tanyáztak. Ezt nem mondom el, hogy hol vagyunk, mert ezeknek az urbex elhagyatott helyeknek ugye az a varázsa, hogy rejtve maradnak. Akik egyébként jártassak ebben a témában, azok lehet, hogy felismerik, hogy merre vagyunk. Az épület egyébként egy katonai laktanya lehetett, feltételezhetően orosz laktanya, hiszen a földszinten található gipsz freskón cirilbetűs szovjet képminta található. Most a legfelső emeleten vagyunk, hát eléggé romos. A kilátás jó, és szépen süt a nap, de azért nem töltenék itt egynél több éjszakát se. Illetve ennek az is az oka, hogy az ágyak egy kicsit elég rossz minőségben maradtak meg. Egy kicsit kényelmetlen lenne itt lenni. De ahogy látjuk, ez itt a folyosó. Mielőtt a folyosóra lépnénk, menjünk vissza a történet elejére, ahogy elindult az elhagyott laktanya épület felfedezése, amely valóban a Szovjetunió helyőrsége volt, ezt nem is a falra festett vörös csillag, hanem az eredeti ciril betűs relief jelzi. Amúgy nem sok maradt a szovjet emlékekből, rendesen kipucolták a laktanyát, talán csak a szocialista realizmusban fogadt lehangoló architektúra idézi a nem túl dicső múltat. Ahogy emeletről emeletre haladunk, és bejárjuk a hosszú folyosókat, idézzük fel, mióta és meddig, illetve mit kerestek itt a szovjetek. A magyarázatot kezdhetnénk a középkorban is, de felesleges. A 3 fontos dátum közül az első, 1941. június 26-án Magyarország hadat üzent a Szovjetuniónak, amely országgal amúgy semmi területi követelése vagy egyéb baja nem volt, szövetségben olyan országokban, amelyekkel viszont komoly konfliktusai voltak, egyikük még el is foglalt minket. Hát igen, akkor is jól tudtunk helyezkedni. A második dátum 1945. április 4, mikor a szovjetek elmondhatták, hogy teljesen elfoglalták az országot. Vagy felszabadították. Nézőpont kérdése, nyilván a békáknak öröm, ha a gólya elkapja a vízisiklót, csak aztán ők következnek. Szóval szovjet érdekszférába kerültünk, a hatalmukat pedig a sajátjuknak megfelelő társadalmi rendszerrel erősítették meg. Elvileg nem kellett volna katonákkal is jelen lenniük, Magyarországon is csak azzal indokolták a megszállást, hogy az ausztriai állomásodás segítsék. Mikor 1955-ben onnan is kivonultak, Ausztria örökös semlegességét cserébe felmerült a kérdés, hogy itt sem maradjanak, azonban nem akaródzott feladni a pufferzónát. 1955. május 14-én létrejött a Varsói Szerződés, és a kérdés eldőlt, maradnak. Ezen elhatározásukat csak erősítette az 1956-os októberi forradalom, amikor ugyan látszólag kivonultak, majd még nagyobb erővel zúdultak vissza november 4-től a forgó szélhadműveletben. Ezután jött létre a déli hadseregcsoport, közvetlenül a szovjet védelmi minisztérium irányítása alatt. Az ideiglenes megszállás egészen az 1980-as évekig örökkévalónak tűnt. A Brezsnyev doktrína fenntartása, illetve a fegyverkezési versenyben való helytállás, valamint az olajválság teljesen lemerítette a szocialista blokkot. A gyengülés jele volt, hogy 1986-tól bekövetkezett az enyhülés, vagyis a csapatcsökkentés a térségben. Gorbacsov mesterterve olyannyira túlteljesített, hogy végül a tehetetlenné váló Szovjetunió is megszűnt. A magyarországi kivonulás körülbelül 44-49 ezer szovjet katonát érintett, összesen 100 000-nél is több szovjet állampolgár hagyta el hazánkat. A technikai eszközöket, harckocsikat, lövegeket mintegy 35 000 vasúti kocsin szállították el.
Az utolsó vonat 55 vagonnal 1991. június 16-án lépte át a magyar-szovjet határt. Viktor Silov altábornagy, a déli hadseregcsoport utolsó parancsnoka pedig 19-én 15 óra 1 perckor hajtott át a Tisza felett. Hogyan éltek a szovjetek Magyarországon? Mintegy 100 helyőrséget tartottak fönn, körülbelül 6000 ingatlannal. Ezek szinte városok voltak a városban, saját boltokkal, kultúrházakkal, óvodákkal és iskolákkal, hogy minél kevesebbet érintkezzenek a szovjet katonák és családtagjaik a benszülöttekkel. A tiszti szállások színvonala természetesen magasabb volt, mint a közkatonák barakjaié. Az elszigeteltségnek 2 oka is volt. Egyrészt nem volt ajánlatos szembesíteni a szovjet állampolgárokat a relatíve szabadabb és nyugatiasabb magyarral, hiszen a gulyás kommunizmus kissé érhetőbb volt. A másik ok környékbeliek ellenszeme volt. Kevesen voltak, akik nem megszállóként tekintettek rájuk, és az orosz nyelv erőltetése se erősítette a szimpátiát. Ezt magam is tanúsítom. Konfliktusok így is voltak. 1978-ban például egy testvérét gyászoló szovjet katona kitört a tanyából és elindult Munkács felé. A probléma az volt, hogy ezt egy harckocsival tette, és 5 embert el is gázolt álmafutása közben, ebből 2 halálra. 1986-ban egy Gyulafirát úti kocsmában rongyult be egy T-55-ös, más források szerint T-72-es, pontosabban annak részlegvezetője, és nem is baleset miatt, hanem szándékosan, így lerendezve egy megelőző kocsmai verekedést. A bunyó a foci miatt kerekedett, mint minden rendes kocsmai összetűzés. Nehéz volt megemészteni a mexikói 6-0-át. Egy ember meghalt a kocsma ostromában, Radics József kőműves volt az eset teljesen vétlen, rossz helyen és időben álló áldozata. Az eset elkövetőjének sorsáról keveset tudunk, hivatalosan semmit, nem hivatalosan, és magam is így hallottam, a katonát a feljebb járója a helyszínen agyonlőtte. Minden esetre teljes volt a hírzálat, csak hogy sok más elkussolt esetben. Menjünk vissza inkább. Hívjuk. Menjünk inkább gyalog. Az elhagyott laktanyák csak kis része került hasznosításra. A szovjetek elég jelentős összeget kértek volna az ingatlanokért, azonban olyan mérvű volt a környezetkárosítás, hogy végül megállapodtak abba, senki sem fizet senkinek semmit. Főleg a tiszti szállásokat építették át lakóházakká, főleg szociális célra, a többit legfőjebb a hajléktalanok és az úrvesztesek látogatják. Ha tetszett a videó, és szeretnél több hasonlót látni, vagy éppen teljesen más témájúakat is, csak kövesd a Bioport csatornát. Mi ennek csak örülnénk.